Sziasztok! Ebben a videóban meg szeretném mutatni, hogy hogyan tudjátok az automata kávéfőzőtöknek a főzőegységét tisztítani. Az első lépés, kikapcsoljuk a gépet, majd ezután kihúzzuk a hálózatból. Ebben az esetben egy DeLonghi kávéfőzőről van szó, el kell távolítani a víztartályt, kinyissuk az oldalsó szervizajtót, és kivesszük a főzőegységet. Ennek a két piros gomb benyomásával tudjuk kivenni a főzőegységet. A tisztítás az úgy történik, hogy behelyezzük folyó langyos víz alá, és jól átmossuk. Az összes kávémaradványt lemossuk róla. Miután végzünk a mosással, lerakjuk és hagyjuk, hogy megszáradjon. De ha azonnal szeretnénk használni a kávéfőzőt, akkor érdemes ezt a garatrészt szárazra törölni. Még mutatok egy másik típusú főzőegységet. Ezt is ugyanúgy lehet tisztítani. Hetente ezt a műveletet el kell végezni, és amit még ajánlott a főzőegységeknél, hogy ezeket a tömítéseket, gumitömítéseket havonta egyszer beszilikonozni. És 3 havonta pedig cserélni, újakot tenni ezek a tömítések helyett. Miután megszáradt a főzőegységünk, és kitisztítottuk a főzőegység helyét, egy ecsettel a lehullott kávét kitakarítjuk, utána visszahelyezzük. Egyet kell kattanjon, és akkor került a helyére a főzőegység. Remélem, hogy segíthettem. Sziasztok!